Kedves látogató! Ezen a felvételen szeretném bemutatni a szegvári római katolikus templomot. A templom története a régi időkre mutat vissza, egészen a középkorig. A régi templom elpusztult a török idők alatt. A lakosok jó része elmenekült, később gróf Károly Sándor megvásárolt ezt a területet, és Pásztó, Nógrád és Heves megyéből telepített ide embereket. A régi templom alapjaira kápolnát építettek, a hajójának kétszeri bővítéssel nyeri el a templom a mai nagyságát. Az 1820-as évek környékén készül a templom tornya és kórusa. A Váci egyházmegyéhez tartozik 1993-ig, ekkor a Szeged-Csanádi egyházmegyéhez csatolják. Szegvár község lelki életét neves elődök mélyítették és alakították. Például Kőrei Ferenc nemzetőr és lelkipásztor, majd dr. Verdon Lajos híres pap, Nagy Elek és Szatmári Attila. Én Zsalány József 1991. szeptemberétől látom el lelkipásztori teendőket a településen. A település lélekszáma megközelítőleg 5000 fő, ebből katolikus hívők száma 3450 fő. Templomunkban minden nap van szentmise, szentségkiszolgáltatás, emellett első áldozás, vérmálás, keresztelés, esküvő és gyászszertartás is. A templom megszentelt ház, az imádságháza, szent hely. Jézus lakik itt az eukarisztiában, ő hozzá borulok le minden nap, és a hívek is, és kapunk erőt feladataink végzéséhez. Jézus ma is hív bennünket az ő lakomájára. Vegyél részt bárhol vagy a világon a szentmisén. De ha Szegvárról jársz, szeretettel várunk mi is kedves templomunkban. De aki meglátogatod e templomot, az én Istenem áldjon meg és nyissa meg szívedet, hogy felismerd őt, kinyilatkoztatott igazságait, és töltse be szívedet az ő örömével és békéjével. A Szentlélek kiáradása által adja meg neked az Isten, amire leginkább szükséged van.